Valószínűleg a modern kapusról valamennyiőtöknek Manuel Neuer jut eszébe először, aki szokatlanul pengés labdakezelése miatt vélhetően más pozícióban sem lógna le a pályáról. A Bayern München vezérigazgatója Karl-Heinz Rummenigge egyszer arról mesélt, hogy Pep Guardiola egyszer a Bundesliga megnyerése után felvetette az ötletet, hogy mi lenne, ha egy bajnokin a középpályán vetné be a német kapust, de a vezetőség megvétózta a javaslatot. A Neuernek eddig még nem is jött össze, vannak olyan hálóőrök a történelemben, akik kipróbálhatták magukat más szerepkörben. Ebben a top listában róluk lesz szó. Mielőtt még tovább mennénk, ne felejts el feliratkozni a csatornánkra, hogy ne maradj le a következő videónkról. 10. Shamal George. A Liverpool 22 esztendős kapusa 2016-ban próbálhatta ki magát a mezőnyben egy Huddersfield elleni felkészülési mérkőzés apropóján. George bevetésére azért volt szükség, mert Lucas megsérült a 60. percben, a padon pedig már csupán kapusok ültek, így Jürgen Klopp kénytelen volt beküldeni a középpályára az akkor még 18 esztendős kapust. George meglepően jól mozgott a pályán, egy ízben az ellenfél hálóját is bevette, de a játékvezető les miatt érvénytelenítette a gólt. A hajrában a liverpooliak büntetőhöz jutottak, de a szurkolók hiába követelték George-ot a labda mögé, Klopp végül Alberto Morenót választotta. George tétmérkőzésen azóta sem lépett pályára a vörösöknél. 9. Pepe Reina. Reina 2005 és 2014 között közel 300 alkalommal volt a Liverpool első számú őrszeme. Még csupán egy esztendeje állomásozott a ködös Albionban, amikor Rafa Benitez alaposan kizökkentette a komfortzónájából. Egy 2006-os Kaiserslautern elleni felkészülési meccsen a második félidőben viszmajor helyzet állt elő, két liverpooli is kiszállni kényszerült a játékból, a padon pedig már nem volt bevethető mezőnyjátékos. A játékvezető egy rövid húzavona után engedélyezte, hogy a már lecserélt Robbie Fowler visszatérjen a játéktérre, de Reinának is be kellett szállni az utolsó negyed órára. A 36-szoros spanyol válogatott hálóőr a középpályán kapott szerepet, s ugyan a teljesítménye hagyott maga után némi kívánnivalót, egy gólt majdnem összehozott. Craig Bellamy a szélen kevergetett egy akció során, majd középre gurított, ahol Reina 14 méterről csúnyán elügyetlenkedte az ígéretes helyzetet. 8. Fabian Barthez. Sir Alex Ferguson 2001 nyarán egy Szingapúr elleni meccsen úgy döntött, hogy valóra váltja a francia válogatott játékosának álmát, aki már régóta szerette volna kipróbálni magát a mezőnyben. A Manchester United már 7-1-re vezetett a barátságos meccsen, amikor eljött Barthez nagy pillanata, Ferguson jelezte, hogy hamarosan beáll. Először a 7-es dresszt öltötte magára, de a kispadról odaszóltak, hogy az a legnagyobb a kiváltsága, így végül a 14-es messzámban állhatott berúdva Nistelrooy helyére a meccs hajrájában. A pálya bal szélén tűnt fel, végig agilisen és aktívan játszott, de hosszú távon nem sikerült kiszorítani a Ryan Giggs-et a kezdőcsapatból. 7. Kemenes Szabolcs. A Ferencvárosban és a Honvédban is megforduló Kemenes már karrierje vége felé járt, amikor néhány edzőmeccs erejéig belekóstolhatott a mezőnyjátékosok világába. A 2018-as téli felkészülés során a Csepel ellen egy fél időt jobb szélsőként, két héttel később a szlovák másodosztályú Rév Komárom ellen, pedig 25 percig a középpályán bizonyíthatta a Budaörs színeiben, hogy nem csupán a 16-oson belül állja meg a helyét. A Budaörs szakvezetője, Bognár György később elmondta, hogy nem pusztán a szórakozás volt a célja a szokatlan húzással. Kemenes labdaügyessége miatt kulcsszerepet kapott a budaörsi taktika kialakításában, a mezőnyben való szerepeltetésével pedig új tapasztalatokkal gazdagodott, amit mind a pályán, mind az edzői stáb tagjaként kamatoztathatott. 6. José Francisco Molina. Molina helyzete azért különös, mert annak a dacára debütált a mezőnyben a spanyol válogatottban, hogy világéletében kapusként tevékenykedett. Az 1995-1996-os szezonban elnyerte a spanyol bajnokság legjobb kapusának járó díját, így nem csoda, hogy a szezon vége felé meghívót kapott a válogatottba egy Norvégia elleni barátságos meccsre.
A kezdőcsapatban Andoni Zubizarreta kapott helyet, Molina pedig vélhetően már kezdett lemondani arról, hogy játék lehetőséghez jut, az pedig egészen biztosan nem gondolta, hogy a bal szélen mutatkozhat be a nemzeti csapatban. Márpedig így történt. Juanma López sérülés miatt nem tudta folytatni a játékot, a kispadon pedig már nem volt bevethető mezőnyjátékos, így Javier Clement edző a matracosok kapusát cserélte be. Szépen keretbe foglalja 9 meccses nemzetközi pályafutását, hogy ugyancsak a norvégok ellen játszhatta utolsó meccsét a válogatottban. A 2000-es Európa-bajnokságon kezdőként lépett pályára a skandinávok ellen, de nem a védéseivel, hanem egy szerencsétlen aláfutással tette emlékezetessé az összecsapást. Miután egy beadásnál mellé ütött a labdának, Iverson kihasználta az alkalmat és a kapuba bólintotta a labdát. Ezzel 1-0-ra nyertek a norvégok, Molina pedig soha többé nem kapott meghívót a válogatottba. 5. David James. James a többiekkel ellentétben nem felkészülési meccsen, hanem bajnokint tesztelhette magát a 16-oson kívül. Az ominózus eset 2005-re nyúlik vissza, amikor a Manchester City a Middlesbrough-t fogadta a Premier League utolsó fordulójában, a tét pedig az UEFA kupa indulást jelentő 7. hely volt. A kvalifikációhoz a manchesteri kékeknek 3 pontra volt szükségük, de a Boró már a 23. percben bevette James kapuját. A második félidőben egyenlített a City, de a hajrában történelmit húzott Stuart Pearce edző, aki nem a bevetésre váró centerét dobta harcba, hanem a cserekapus Nicky Weavert, aki a középpályás Claudio Reynát váltotta. Weaver azonban nem az amerikai helyére futott, hanem egyenesen a kapuba, a gólvonal előtt álló James pedig kiszaladt a pálya szélére, gyorsan átöltözött és átvette Reyna helyét a középpályán. Pearce célja saját bevallása szerint az volt ezzel a trükkel, hogy összezavarja az ellenfelet. Ez majdnem össze is jött, az utolsó percekben büntetőhöz jutott a City, amit Robbie Fowler kihagyott, így elúszott az UEFA kupa indulás. James mezőnyjátéka leginkább a brutális belépői miatt maradt emlékezetes. 4. Volodymyr Ovsyenko és Rabina Alex. David Jameshez hasonlóan az ukrán és a magyar hálóőr is tétmérkőzésen kapott helyet néhány sorral előrébb. Ovsyenko és Rabina helyzete azért különleges, mert nem egy sérülés vagy eltiltás miatt hagyták el őrhelyüket. 2015. decemberében a pálya használhatatlansága miatt elhalasztották a Paks Nyíregyháza bajnokit, aminek a pótlására bő 2 hónappal később, februárban került sor. A találkozón csak olyan játékosok szerepelhettek, akik az eredeti meccs időpontjakor igazolt játékosai voltak a kluboknak, és mivel a szabolcsiak kerete alaposan kicserélődött a téli átigazolási szezonban, ezért kényszer megoldása volt szükség. A nyíregyieknek nem maradt elég bevethető mezőnyjátékosa, így egyértelmű volt, hogy Ovsyenkónak vagy a 3. számú kapusnak, a 19 éves Rabina Alexnek a mezőnyben kell majd bizonyítania. Végül Ovsyenkót a kezdőben nevezte Mátyus János, sőt csatárként 82 percet töltött a gyepen. Rabina csereként a ráadásban került bevetésre, az ő helyzete azért különleges, mert ezen a mérkőzésen mutatkozhatott be az NB1-ben. A találkozó abszurduma, hogy hiába volt telepakolva ifistákkal és kapusokkal a Nyíregyháza, egy pontot mégis hazavittek a Fehérvár úti stadionból. 3. Bobby Clark. A 17-szeres skót válogatott Clark a pályán igazi Jolly Joker volt. Az 1969-70-es évadra nyúlik vissza a történet, amikor 2 mérkőzés erejéig a mezőnyben találta magát. 1969-ben kikerült a kapuból ingadozó formája miatt, helyét pedig honfitársa Ernie McGeer vette át a gólvonalon, nem csak az Aberdeenben, de a skót válogatottban is. Eddie Turnbull tréner viszont nem akart lemondani Clarkról, így azt a döntést hozta, hogy egy tartalékmeccsen kipróbálja őt védőként. Clark olyannyira nem okozott csalódást új posztján, hogy a következő bajnokin már csereként léphetett pályára, a Rangers elleni bajnokin pedig már a kezdőcsapat tagjaként futhatott ki, méghozzá középpályásként.
A mezőnybéli karrierje csupán erre a három meccsre datálódott, hiszen McGill hamarosan kikerült a kapuból, Clark pedig visszakapta az egyes számú mezt. A skót kapus egy szezonnal később olyannyira formába lendült, hogy 1155 percen keresztül nem kapott gólt. Ez a rekord egészen 2009-ig fennállt, amikor a Manchester United kapusa Edwin van der Sar megdöntötte. Második. Arthur Wilkie. A Reading egykori portása 1962-ben egy Halifax Town elleni bajnokin késérülés szenvedett, és nem tudta folytatni a játékot, legalábbis az eredeti posztján nem. Cserélni akkoriban még nem lehetett, így Wilkie helyére Dennis Daisy ellenállt be, a kapust pedig előléptették a csatársorba, így biztonsági emberből hamar a végrehajtó bizottság tagja lett. És ha már ott volt, felvette a kesztyűt a mezőnyben is. Mesébe illő jelenetekkel folytatódott a meccs. Ellen kapott gól nélkül, Wilkie pedig két rugott góllal járult hozzá csapat a 4-2-es sikeréhez. Ezzel egyébként az angol kapus bekerült a Guinness rekordok könyvébe, hiszen azelőtt még nem szerzett egynél több gólt egy meccsen olyan futballista, aki eredetileg kapusként volt nevezve a meccskeretbe. Első. Jorge Campos. Jorge Campos leginkább a furcsa uniformisáról égett bele az emlékezetünkbe. Kevesen tudják, de a 130-szoros mexikói válogatott kapus csatárként kezdte profi karrierjét. A patinás UNAM csapatában mutatkozott be a mexikói élvonalban, ahol Adolfo Rios nem tudta kiszorítani a kapuból, így felvetette az ötletet, mi lenne, ha inkább csatárként játszana, a serdülőben úgyis azon a poszton jeleskedett. A szakmai stáb elfogadta a felvetést, de az edzője folyamatosan figyelmeztette őt, hogy hiába játszik elől, ne felejts el, hogy hosszú távon a kapuban van rá szüksége a csapatnak. Ennek ellenére mégis csatárokat megszégyenítő hatékossággal szórta a gólokat, első szezonját házi gólkirályként zárta, 23-szor is betalált, 14-szer a bajnokságban, 7-szer pedig a CONCACAF bajnokok ligájában. Kitűnő teljesítménye ellenére az 1990-1991-es idényben visszatért az eredeti foglalkozásához, a Pumák első számú kapusa lett. 168 cm-es magasságával minden idők második legalacsonyabb kapusaként tartják számon. Alacsony termete miatt különösen festett a kapufák ölelésében, de nem túl előnyös fizikai paramétereit, fürgeségével, reflexeivel és játékintelligenciájával kompenzálta. Hiába került néhány sorral hátrébb, továbbra is gyakran kalandozott az ellenfél térfelén, úgy is mondhatnánk, hogy a Manuel Neuer-féle modern kapus első igazi prototípusa volt, eredeti posztja mellett söprögetőként és irányítóként is lehetett rá számítani. Campos mezőnybeli kvalitásaira későbbi klubjainál is építettek, a Cruz Azulnál például két messzámot is fenntartottak számára, hol az egyes számú dresszt viselte a gólvonalon, hol pedig az ellenfél kapuja előtt riogatott 9-essel a hátán. De olyan is előfordult, hogy 9-es mezben védett. Campos egy igazi virtuóz volt, akrobatikus megoldásai, brazilos trükkjei az egész világot magával ragadták. A híres Tsubasa kapitány alkotóit is megiklette a mexikói géniusz, a rajzfilmben szereplő Ricardo Espadas karakterét például róla mintázták.